neck, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, freedom from the source. They don't really understand until they feel the force apart. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Na, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, ez itt az Inaktív vagyok, és ma egy újonnan megjelent játékot, tehát 2 napja jelent meg, most október 30 van, akkor azt hiszem 28-án jelent meg, vagy hogy a turóba az Ellen Wake 2, ami egy ilyen thriller horror játék, hát kedvence lesz, aki a horrort szereti. Mert én játszottam ennek annak idején az első részével, és az is oda baszós volt, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, ez az új Ellen Wake 2, ez milyen lett. Hát röviden a történetről annyit, hogy ez az Ellen Wake egy író amúgy, és akkor megír egy ilyen thriller horror sztorit, és valami oknál fogva ez a valóságban is megtörténik. Hát most a sorozatgyilkos által, vagy mi által, az majd ki fog derülni a történetből. Elméletileg itt 2 főszereplő van, tehát maga Ellen Wake, meg lesz egy FBI-os csaj, aki egy kurva jó nyomozó, és hát a gyilkosságokat ő próbálja kinyomozni. És akkor ezt a 2 főszereplőnek a történetét, meg kombinációját fogjuk mi átélni, ami szerintem genyópara lesz. Amúgy még a játékról annyit, hogy faszom ebben a megfázásban. Sajnos már, szerintem én kihordtam rá egy tüdőgyulladást, mert már több mint egy hónapja így vagyok, hol jobban vagyok, hol rosszabbul. Ez a köhögés még mindig nem múlt el, úgyhogy előre is elnézést a köhögésért, de hát most ez van. Na szóval, mit is akartam mondani? Azt akartam mondani, hogy ebben a játékban összekombinálódik a történetek, tehát Ellen Wake is, meg maga a nyomozó csajé is. Amúgy nem is ezt akartam. A játéknak a gépigénye, ezzel háborognak amúgy a gamer társadalom, mert eléggé izmos a gépigénye, amúgy kurva jó grafikája. De állítólag, hát én nézegettem a gépigénye, 16 GB RAM minimum kell hozzá, és RTX 280 alatt nem nagyon érdemes vele próbálkozni, mert az a minimum gépigénye, úgyhogy elég zsebben nyúló számítógép kell hozzá, hogy az ember tudjon vele élvezhetően játszani. Nekem egy RTX 3070 van benne, amit megizzaszt, amúgy. Na de hát nekem ennyire futja, úgyhogy amúgy élvezhető játék. Biztos, hogy jó lesz. Mármint a FPS szám meg ilyesmi. Azzal nem lesz probléma. Úgyhogy vágjunk is bele a lecsóba, aztán rettegjünk egy kicsit, azt mondja. Normál módon fogom küldeni, aztán meglátjuk, hogy milyen lesz. Normál mód az nekem több, mint jó. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Adok egy kis hangot magamnak.
In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Remélem van olyan jó, mint az első része. Nagyon bízok benne. Ott egy pucér fickó. A játékot magyar felirattal játszom. Amúgy a játék nem tartalmaz magyar feliratot. De én már azzal nyomom, mesterséges intelligencia fordította le, úgyhogy biztos, hogy van benne fordítási hiba. De hát, jó van az úgy. Én azt mondom. Hát egy középkorú, kisé pocakos, szőrös hátú, szőrös heggű fickóval kell itt az elején menni. Érdekes, nagyon érdekes. Faszom, éjszaka az erdőbe, meg a ködös mocsárból kimászva elég. Most a faszát lehet látni, vagy van? Hát mindig úgy fordul, és a seggét, nézzük már be a segjukába. Hoppá, elnézést. Nem, úgy fordul mindig a kamera, hogy azért jó legyen. Valahol elhagyta a ruháját. Fiszkó. Eléggé megviselt állapotban. Kocogunk fel a partra. A faszom lámpázik ott. Elmentek. Nem vettek észre, büdös picsába. Mezitláb vagyok, amúgy biztos. Mezitláb karcolom a jeget. Így október végén. Mert arra nem tudunk menni, mert ott el van zárva az út a facsomóval. Be kell menni itt a sűrűbe, bassz meg. Megyünk, tökön passzoljon. Passzom volt ezekbe a hangokba itt. Éha. Nem tetszik ez nekem. Éha. A kurva anyád. Kurva anyád. Valami állatkavót nem láttam pontosan micsoda. A kurva anyádat. Büdös köcsög. Látomások vannak. Hűha. Ez olyan, mint az előző, hogy az koszulért görcsöt kapsz, úgy meg tud ijeszteni a játék. Szívbillentyű megzavarodik. Meddig kell még menni, ezzel a szerencsétlennel te? Sprinthez használd a left shiftet, akkor kocogni is tudunk. Pucélseggel, tahitin, kocogunk. Mik vannak itt erre? Ezek a hülye hangok, jó nagy vihar van. Esik az eső is. Ott már valami baltás nyomott. Ezt is csak oda gondoltam. Van egy olyan érzésem, hogy itt meg leszünk baszva. Mi a faszom? Kutya ugat, vagy a csáó beszél?
Geci sorozatgyilkos van biztos témába. Van valami bityilló. Itt nem lehet valami szerencsétlenkedni? Sötét van, az meg alig látok. Hát ez nem tudom itt mit, nem lehet csinálni semmit. A tipek pop. Egy autó. Faszom, vannak itt egy páran. Most ezt nagyon képzelem, vagy nem? Mit akarnak? Nem képzelem, ezek levertek egy tockost. Még hogy levertek egy tockost, össze-vissza szurkáltak. Ó, valami szekta. Hemingway. Ajaj! Vakultusza, az éjszakában örködünk. Köcsök szekta. Úgy látom, szívre mennek. Szívátültetés van. Bazd meg, kivették a szívét a fickónak. Egy ilyen kempingasztalon az erdőbe. Ha jól látom. Vagy jól érzékelem a dolgot. Ez legalább lesz annyira jó, mint az első része, már a bevezetőből. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just... Ez a nyomozó csaj már. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No Fia. spoilers! Kivel most beszél? I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Az meg van grafika. Most már kezd azért világosodni. I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky Snarky kid. Wonder where she gets that from. Még egyszerre kávéznak. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. Na, a sorozatgyilkosokkal van dolguk. Glad you're on this case with me, Anderson. Vagy gyilkossal. Right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Na, az öreg átadja a Okay. csajnak Any words of advice? a melót. Nothing that would cheer anyone up. Csaj FBI ügynök, Here we meg a are. fickó is. Cauldron Lake. Üstökös tónál vagyunk. Time to get to work. Hű, ez anyám, ideges úristen, itt azt The van deputy grafika, was apám. supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear. Sheriff helyettes I'll check out keressük. that map. Első. Visszatérés. Első fejezet. Akart az ott lenni. Worth memorizing.
before we get swallowed up by the trees. Nézzük meg a térképet, azt mondja a kolléga, hogy mielőtt elnyelnének a I should fák. take a look at that map. Na nézzük akkor meg a térképet. Azt mondja M betű, térkép. Na szóval, itt vagyunk mi a sárga nyíllal jelölt részen, a parkolóba. Bérelhető faházak vannak itt tőlünk majd jobbra. Csontos lábú ösvény, vegyes bolt is van. Boszorkány, kanál. Az most a vendéglő lenne, vagy nem tudom mi a faszom. Üstökös tó partja, tehát maga ez itt az Üstökös tó. Mik vannak még itt? Milyen nevezetességek? Boszorkány kunyhó is van. Meg egy vegyes bolt, úgyhogy jó, megnéztük a mappot. I think I hear someone. Could be our deputy. A sheriff helyettes már pofázik. Veszekednek egymással. A társával. Asszátok meg, gyönyörű ez a játék, van grafika. Rendesen. Hey, over here. A csávó, már látom. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Anderson, az én vagyok. Én vagyok a nyomozóvezető. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, A hülye rádióba. right here, Thornton. My partner Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Megédes a fejszót fészerbe. Tudunk tőle kérdezgetni. Hát kérdezzük meg, hogy van-e szemtanú. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. What can you tell us about the crime scene? I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. Na, tehát akkor, akivel az előbb kijöttünk a tóból, azt a fickót gyilkolták meg, akit az előbb irányítottunk, és akkor most a csaj, kivágták a szívét, most a csaj azt fogja megvizsgálni, azt a helyszínt. Na, akkor nézzük meg a holttestet. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Szóval lezárták az egész környéket, kempingtől kezdve mindent. Elmehető, csak mi vagyunk itt. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Ügytáblát meg tudjuk nézni az idáig keletkezett ügyekről, vagy valami ilyesmi. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. The facts are on the board. Szóval a csajnak van itt egy táblája, ahol azok az ügyek vannak ide kitűzdelve, amivel ő foglalkozott. Hát gondolom ilyen sorozatgyilkosok, meg faszom.
Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Itt tudjuk megnézni, hogy ki kivel volt annak idején. Azt mondja, Board mentális technika, amely lehetővé teszi Szága számára nyomok elemzését és nyomozás előre haladását. Enter kell nyomni. Itt tudjuk mozgatni a szálakat. Így meg tudunk zoomolni. Nagyon jó. Most már szabadon navigálhat az ügytárban, az ügytáblán, vagy távozhat. Na, hát majd egyszer itt tudjuk, akkor nézzük már meg, hogy mi van itt. Mindig nem enged csinálni semmit. Na szóval, itt vannak ez üstökös tavi gyilkosságok. Hát de már nem ez az első gyilkosság, itt már előfordult. Azt mondja, hogy áldozatok, itt már előfordult 3 is, úgyhogy ez a csáv, akit már most fogunk megnézni, ez lesz a 4. Minden áldozat eltűntként jelentettek, 2010-ben nincs más közös vonás. Aha. Tehát van ez áldozat eltűnt, és 2010-ben jelentettek be, 2012-ben találták meg, egy sekély sírba temették. Glodron Lake-ben találták meg, 2010-ben néhány szerv hiányzik, ragadozás, test állapotban nem felel meg a tóban töltött 8 évnek. Ez is valamilyen furcsaság. 2 hete találták meg, halál oka, mellkasi sérülés, testen lévő tetoválás olvashatatlan. Jó, azt mondja, gyilkossági módszerek. Kis különbség a gyilkosságok között, puffadás az egyetlen közös pont a testekben, de a halál oka nem mellkasi trauma. Víznek való kitettség a halál után? Most ezt kérdezi. 2 áldozaton zúzódások voltak, valamely kényszerítő eszközök megkötözték, vagy lekötözték. Súlyos mellkasi sérüléssel halt meg, megegyezik a 2018-as áldozattal, nehéz megerősíteni a test állapota miatt. Hát ezek már bomlásnak indultak, holtas felpuffad, de fulladásra utal, de csak egy áldozatot találtak a vízben. Gyilkos profilja is itt van. A 3. áldozatot olvashatatlan tetoválások borították, talán egy üzenet a gyilkostól, vagy művészetük, ez fordításhiba. Eltekintve attól, hogy 2010-ben eltűntek az áldozatok, nincs semmi nyilvánvalóan közös. A gyilkos talán sportoló, vagy vadász. Na hát, ennyi információnk van egyenlőről az ügyről, ami egyenlő a húgyjal szerintem, úgyhogy itt még menni kell nyomozni tovább. Nézzük már meg itt a kilátás, ott a tó. Menjünk lefelé a dombon a tett helyre, oké. Ez mit csinál itt? Hátra hőköl a csaj. Na menjünk akkor. Most reggel van az erdőben, de kibaszottul szépen meg van csinálva. A fények meg minden. Hey Casey, you putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? Lépcsők kiestek? Ja, itt, aha. Nincs tovább lépcső. Hát úgy látom, hogy az öreg azért lebírt ugrani, úgyhogy biztos mi is. És meg tudunk nézni valamit. Tükörcsúcs. A távol látható hatalmas hegy nem más, mint Mirror Peak, a Cauldron Lake fölött magasodó ikonikus tájékozási pont, megfelelő szögből nézve szépsége visszatükröződik a tó nyugodt felszínén. Innen kurvára nem látunk rá a tóra. Meg a hegyre sem eléggé köd van.
Arra felé is van egy út. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Ja, úgy látom, nem szeret a természetet a kolléga. Damn. Should have Esik az brought an eső. umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Következő kávétő álljon. Az meg egy budi lenne? Faszom, az telefonfülke. Ez érdekes, hogy az erdőbe raktak egy telefonfülkét. Valami hallatszik a háttérből. How much dearer can I make it, Mulligan? De élethű. Nem semmi. Na itt vagyunk a Magyar boltnál. És itt a sheriffnek a kollégája. I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Ott este a bolt mögött van. So, FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Morning, he's joking. Let's just see this body, shall we? Vagyunk a testhez. Ott van. Az asztalon. Vagy mind. Now this is the scene of the crime. We found him on the table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay. Let's start by examining our guest of honor. Does Yeah. this fit the MO of the previous murders? A puffodva csávó, basszam meg. Step body is positioned on the table. Ritualistic. Rituális gyilkosság. Feloldottad az első kulcsképet, elhelyezheted, mint place-ben lévő ügytáblán. Aha. Úgy csináltunk egy képet. Ez az új Another body helyszín. turns up just as we arrive in town. Coincidence? Még ezt nem tudjuk, hogy összhangban van a korábbiakkal. CTR-re meg tudjuk nézni a célokat. Az egyessel az eseteket. De hát ezt most... Mi van most? Mit kell nyomni? Célok megtekinthetők az ügytáblán a célok között. Vizsgáld meg a tett helyet. Hát jó, most azt csináljuk, az meg. És? Nyomokat gyűjthetsz a holttest önnyomozás előre haladásához. The killer left the heart right next to the body. A gyilkos a szívet a test mellett hagyta. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Szúrcsepp, test felnyitva, szív eltávolítva. Okés. Aztán lehet itt nagyítani is. Úgy ki van Bruising on the kötözve. wrist from the cargo straps holding him down. Megint mennék az ügytáblára. Én nem tudok így feltenni semmit. Heart removed from chest.
strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Akkor ez a 4. áldozat. Vizsgáld meg a tetthelyet, tudj meg többet az áldozatról, tudj meg többet a gyilkosról. Jó. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Itt már a kollégák kijelölték táblával, hogy találtak valami nyomokat. Multiple people were here. Multiple killers? Több gyilkos, vagy több ember. Large amount of blood on the table. The victim died here. De áldozat itt halt meg. Még valami? Kell lépnem megint ebbe a faszom menübe. Fényképeket oda kell nézteni. Oda lányom. Hol tegyem én ezt? Doesn't look right. Okay. Gyilkosokhoz. Jó. Szóval faszomban? Boot prints, indicating multiple killers. Quite the party. Több gyilkos volt. Was he killed here, or brought here after? For display. Did they plan for the murder to happen here? Másik asztalon is van valami. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Képezőgép állományon Someone was ott drinking beer. felborulva. They spent time here, waiting. Basztok, söröztek. Ezt is fel kell raknom, gondolom, akkor az ügytáblára. Ezeket még nem tudjuk feltenni az ügytáblára. Mi van még itt? Itt most rendesen helyszíni nyomozást kell lefolytatni. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. Now, I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers FBI in is volt a csávó, arms. akit Oh, megöltek. and sisters. Itt 4 tábla van, itt megnézzük a szemetest is, hát ha van itt valami. Elnézzünk már erre is. Kunyhónál. A turó van itt. I'm gonna go check something out.
Be right back. Got it. Lenne ennek a kunyhónak a bejárata? Nem. Arra most nem tudunk menni. Erre tudnánk menni. És nem van zárva. Erre is tudunk menni. Test. Az meg itt van valamilyen kunyhó, amiben már itt ezek mintha Wonder lettek what's volna. inside. I should take a look around for a way to open this thing. Van egy lakat, ami van egy kód. Összezoltak követő lépések. Kézmosás, vetke, csirkét, hűtőből pihenj egyet. Jó. Nézzünk már be akkor a házba. A creepy twig sculpture? Szóval. Hogy kell a zseblámpát bekapcsolni? Flashlight. Az E-vel tudjuk bekapcsolni a zseblámpát. Ez is egy ilyen elhagyatott valami. Úri fürdőszoba. Kurva részletesen meg van csinálva. Hé! Aha, itt van valami. Ilyen fizető számotokra betolok. Itt a tóról mesterséges szerkezet, furcsa gépek vannak a tónál, meg ilyenek. Írta valaki, amiről nem tudjuk, hogy ki írta. Ez csak így itt maradt. A szekrény nem lett egyébként, hogy ilyeneket nem. A konyhába is. Konyha fürdőszoba egybe. What's the far's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. Van egy jel. A hűtő. De a hűtőt sem tudom kinyitni. Másik szoba. Tévé, egy gitár. Itt is van egy jel. Itt egy szarvas szobor. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Csaj is álmodott már erről? Erről a... Így kezdődik a játék is, hogy egy ilyen szarvas fej van benne. Szerintem felrúgtam a izét, az meg a gitárt. És körbenéztünk, oké. Okay. Zából nem találtam meg a leírást, hogy kell ezt a szart kinyitni.
azt a lakatot. Én ezzel többször is, nem tudom, hogy most itt hagytam ki. Mit nem vettem észre. Mosógépek. A szekrénybe, de belenéznék, amúgy itt meg van egy táska is. Azt nem értem, hogy azt miért nem nyomozó létünkre miért nem nézünk bele. Ez a hülye papírt tudjuk csak olvasgatni. Megnézzük már még egyszer ezt a papírt. Ez is csak egy kis rajz. Hát vissza, bazd meg. Főben is van egy olyan szar. Anderson! Hey, let's get back to work over here, can we? Majd visszatérek ide. Vissza kell mennem, mert Henderson. Mármint engem hívnak. Tudom, hogy merre vagyok az erdélybe, itt erre. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Le kell tennünk, amit Csáóról megtudtunk. Idézett az áldozat annak idején. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. 13 éve jött ide. Szekrény és sörös üvegek a közelben. Szépen így összerakjuk a képet. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Na, jött az áldozat. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. A csajnak van egy különös gondolkodási módja, amiből belelát a gyilkosok. Próbál belelátni a gyilkosok fejébe, és a gyanúsítottak fejébe is, hogy mit miért tettek. Úgyhogy intuíciót használva új nyomokat fedezhet fel érdeklődésre számot tartó személyek profilizásával. Eltűnt személy, rituális gyilkosság, rendben van. What was going on with Nightingale? Get inside his head. Profile him. Kérdezzük már a kollégát, hogy mi történt, mióta kirúgták, mert ugye ő ismerte. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story.
but no happy ending. Csáókán bekattant, elkezdett inni, aztán szellemeket keresgélt itt meg minden a faszom, bekattant a volt FBI-os csávó. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Igen. Ezzel már nem tudunk itt beszélni. Szépen megcsinálták ezt a fickót. Nightingale was chosen as the victim. Why? Like the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Valami a tárolójaként tekintettek. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Így van, a csaj rájött, hogy a tóból másztunk ki, ugye a játék elején. Hol jöttünk ki? Egyelőre ezt tudjuk, és akkor megnézzük ma a célokat, ott van még 2. És akkor ellenőriznénk kéne a tópartot, meg ugye tett megvizsgálni még jobban, mert szerintem ott még valami kimaradt. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. A villap van a földön. Mi a fasz beszélesz? Mindegy, megyünk, nézzük meg a tót. A tópartot. Aztán majd lesz valami. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Mm-hmm. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the Ez meg jó nagy fák. You need to get out more. It is kind of creepy, though. Ez mi a faszom? A witch with no heart. A strange echo of owl murder. Kivágták a képbe. Ez egy boszorkány. Hát gondolom ilyen mendemonda van itt ebbe a kis városkába, hogy itt az erdőbe élt egy boszorkány, és akkor itt kiszedték a boszorkánynak a szívét is. Érdekes. Akkor egy baszott nagy fa ez te. Ja, itt a papír, amit a csávó emlegetett. There's a piece of paper on the ground.
Nem tudom miért izére... Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. Mik jönnek a szikla elől? Vagy mi a fasz beszél ezt? A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. The killer left a message. It's for us. The text is about us. Na, The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading The the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. na szóval Ellen Wake forgatókönyve szerint gyilkol valaki, vagy a könyve szerint. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. I should profile Nightingale about this page. Meg kell profilozni megint. Az Ellen Wake ugye írt egy ilyen horror történetet, és akkor azt szerint, mint hogyha most a könyvből lenne ott a kéziratjában egy lap, és azt szerint gyilkolnának ezek a szektatagok. Ha nézzük meg ezt a profilozást, azt mondja itt. Ugye az We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Ütöttek valamit a mellkasába. Gondolom a hullának, már most biztos vissza kell menni a hullához, és gondolom én. Ezt itt össze kell rakni a nyomokat. Lábnyomok bukkannak el a szikla alól. Bukkannak elő a szikla alól. Ez valami ilyesmi akar lenni. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Semmi értelme a nyomoknak. Nightingale rejteget valamit magában. Ezt itt hova tegyem? Ezt jól lenne tudni, hogy hova tegyük. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Gondoltam el, hogy vissza kell menni a testhez. Azért megnézzük a célokat. Tér vissza Brightfastba, kér meg egy képviselőt, hogy vigye el a holttestet. Na, tehát, hogy bevisszük majd a holttestet egy laborba. Se el. Az áldozat egyikük volt Robert Nightingale, FBI különleges ügynök. 13 évvel ezelőtt tűnt el innen. Most hirtelen előkerült csak azért, hogy éppen érkezésünk napján brutális és véres rituálé keretében meggyilkolják. És akkor ott volt ez alap, az első oldal, amit találtak, nem az utolsó. Az első lépés lefelé, félelmetes mélységekbe
Titkos igazságok remegtek a küszöbön túl. Szavakat olvasva ezeket a szavakat úgy érezték, mintha üzenet lenne, üzenet volt. Valaki tudta, hogy itt, hogy mit csinálnak, valaki játszott velük, vezette őket egy meghívás, hogy ne fogadhatták volna el. Puszta merészség, hogy ez a lehetetlen rejtély eléjük tárult, még akkor is, ha tudták, hogy végén fájdalmat okoz nekik. Hát benne vannak ugye ők is, hogy megtalálják. Ez a furcsa csajnak, hogy... something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. A csaj ráismert, hogy a történetben bele vannak foglalva ők is, úgyhogy érdekes, nagyon érdekes a téma. Akkor vissza kéne mennünk, csak tudnám, hogy honnan a faszomból jöttünk. Megyünk a csáó után. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. Csáó mindig I morog. believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Kurva jól meg van csinálva a fények is, meg minden tiszta életű az egész játék. Magával ragadó. Csak a gép itt mindjárt felrobban mellettem. Na visszajöttünk a hullához. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Na, folytatjuk mindjárt ezt az ügyet. Csak közben tartok egy kis szünetet, mindjárt jövök vissza. Úgyhogy pár perc és itt vagyok. Inside of me, you better watch out if you ignite me's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force apart. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. Inside of me, you better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you Na szóval ott is vagyok, folytatjuk a át. Néha kimered a broadcast, de hát nem tudom mi van, szerintem RAM kéne még a gépbe. Ráizza a gépet ez a játszó rendesen. Állítanom. Nem tudom, hogy mi van konkrétan. Működik ez most itt teljesen, vagy nem? Faszom, mindig elektrikai probléma. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers.
At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Más. Hogy mindjárt jövök vissza.